Glamour Talks. A Glamour szerkesztői inspiráló emberekkel beszélgetnek. Sziasztok, Csáti Melinda vagyok, Glamour magazin szerkesztője, és az áprilisi számunk címlaplányával, Sirokai Diánával beszélgetek. Szia, Diana! Szia, sziasztok! Milyen érzés magadat viszont látni a Glamour magazin címlapján? Csodálatos érzés, hiszen nagyon nagy álmom volt. 16 évesen álmodtam meg, hogy az első címlapom az magyar glamour lesz, úgyhogy nagyon örülök neki. Hogy emlékszel vissza arra a pillanatra, amikor megcsörönt a telefon, és felkértünk, hogy szerepelje magazin címlapján? Szó szerint úgy reagáltam, hogy na ne. Nagyon-nagyon örültem neki. Mondom, egy hatalmas-hatalmas álmom vált valóra. El is sírtam magam, itt ugráltam anyukámmal a konyhában, és nagyon örültem neki. Fiatal korod ellenére kőkeményen meg kellett küzdened a sikerért. Mit üzensz azoknak, akik hasonlóan kergetnek egy álmot, és szeretnék megvalósítani? Azt üzenem nekik, hogyha meg tudod álmodni, akkor meg is tudod csinálni. Nem hiába álmodod meg. Arra születtél, és menned kell utána, és csinálni kell, és nem feladni. Szerencsére ma már egyre nyitottabb a világa felé, hogy a telt karcsú nők is lehetőségeket kapjanak. Te mit gondolsz erről? Most már egyre jobban nyitnak feléjük. Meg most már szerintem ez kezd ilyen trendi is lenni, hogy plus size modellek, meg teltebb nőket használnak kampányokhoz, ami nagyon-nagyon pozitív, de szerintem minden nő megérdemli, hogy viszont lássa magát egy hozzá hasonlót, akihez tud azonosulni, hiszen inspirálhatná, és olyan érzést adna neki, hogy nincs egyedül, és van kire felnéznie. Úgyhogy szerintem még mindig nem ott tart ez az egész változás, ahol kéne, de lassan ott leszünk, hogy egyre több nőt is használnak ilyen címlapokon, akár kampányokon. Miért annyira fontos az elfogadás és a belső béke megteremtése? Nagyon fontos, hogy elfogad magad, hiszen öltözködhetsz bárhogy, sminkelheted magad bárhogy, hogyha nem jön belülről az az önszeretet, akkor a kisugárzásod sem olyan sajnos. Szóval először meg kell tanulni magunkat elfogadni belülről, és aztán kell foglalkozni csak a kinézetünkkel, hiszen ha belülről nem tudod elfogadni magad, akkor kívülről se fogod tudni. Ezért van az, hogy nagyon sok nő utálja magát, azt hiszi, hogyha lefogy, majd akkor minden jó lesz. És akkor lefogynak, és még mindig nem szeretik magukat. Ez velem is megtörtént annó, ugye én mindig húsit voltam, és egyszer lefogytam 30 kilót, és mégse tudtam értékelni, hogy elértem a célom, hiszen még mindig utáltam magam. Tehát fontos az, hogy belülről fogadd el magad. Most, hogy így említed a fogyókúrát, eszembe jut egy korábbi posztod, amiben büszkén mesélsz a követőidnek arról, hogy sikeresen elindultál a fogyás útján. Ez egy tudatos döntés most az életedben? Mindig is tudtam, hogy egyszer változtatni szeretnék majd, és egészséges életmódra váltani. Igazából én mindig is imádtam a sportot, és kiskoromban is nagyon sokat edzettem. Viszont amikor meghíztam és elkezdtem plusz size modellkedni, akkor tudtam, hogy majd egyszer szeretnék fogyni mindenképp, hiszen az egészség ugye nagyon fontos, de megtanultam elfogadni magam. Tudtam, hogy egyszer ugye le akarok majd fogyni, és váltottam életmódot, vegetáriánus lettem, sokkal többet edzem, és nem fogyókúrázom, csak életmódot váltottam, és így most már 8 kilónál tartok. Imádom, jól érzem magam nagyon, és mindenkinek csak ajánlani tudom. Könnyű volt átállnod erre az új étkezési formára? Nem volt könnyű egyáltalán. Tavaly így nagyon hirtelen belekezdtem egy ilyen vegán életmódba, és hát azt abba is hagytam pont azért, mert egyik pillanatról a másikra kezdtem el, és egyáltalán nem könnyű. És 2 hónapig tavaly készítettem az agyam arra, hogy január 1-től akkor nem fogok húst enni többet, és így könnyebb volt, hogy vegetáriánus, nem vegán. A vegán azért az nagyon nehéz úgy, hogy hirtelen mindent megvonsz magadtól, viszont most azt fogom csinálni, hogy májustól 1 hónapig majd néha vegánul fogok enni, és akkor készítem az agyamat, hogy mondjuk júliustól, vagy júniustól, akár pedig vegánul étkezzek. Hosszú távon hogy képzeled? Inkább a fogyás vezérel az új étkezéssel kapcsolatban, vagy ez egy életmód, ami élethosszig tart?
nem a fogyáson van itt a hangsúly, hanem abszolút az életformán, úgyhogy ez egy olyan valami, amit én örökké meg szeretnék tartani és így élni. Remélem, hogy sikerülni fog. Nincs semmi gond azzal, hogyha valaki húst teszik, tehát én most nem ilyen fanatikus vegetáriánus lettem, hanem csak jobban érzem magam tőle, és jót tesz nekem, tudod, úgy tanít arra, hogy önuralom, meg hogy ha meg akarok állni valamit, akkor azt meg fogom állni, úgyhogy imádom. Mi ad neked erőt azokban a pillanatokban, amikor megkívánsz valamit, valami olyan bűnös dolgot, hát amit igazából nem lenne szabad elfogyasztanod? Ez jó kérdés, mert soha nem volt erőm hozzá, hogy így kitartsak valami mellett ilyen étkezés terén. És most valamiért, mivel szerintem hónapokig készítettem az agyam rá, és elhatároztam, hogy én idén már pedig nem fogok enni húst, mindig eszembe jut ez a hang, hogy megfogadtam, hogy nem eszek, és én ezt meg fogom csinálni, és majd 2020 év végén pedig ott akarok állni, és büszke lenni magamra, hogy én megálltam, és nem ettem húst, és remélem, hogy tetszeni fog, és folytatni fogom tovább. Rengeteg követőd van, csodálód, akik felnéznek rád azért, amit te képviselsz. Mennyire ápolsz aktív kapcsolatot a követőiddel? Mennyire szoktak megkeresni különböző kérdésekkel, tanácsokkal? Nagyon pozitívak a visszajelzések. Rengeteg lánynak tudtam már segíteni, ami engem nagyon-nagyon boldoggá tesz, hiszen ez volt a célom az Instagramommal. Én nagyon örülök annak, hogy úgy gondolnak rám, mint hogyha barátnőjük lennék. Tehát nagyon sok személyes dologgal fordulnak felém, és akinek tudok, annak válaszolok, és próbálok tanácsot adni nekik. Természetesen csak saját tapasztalatból, tehát ne úgy képzeljük el, hogy én itt pszichológus vagyok, vagy bármi, hanem csak saját tapasztalatból próbálok nekik segíteni, és nagyon örülnek neki, hogy van egy olyan oldal, amihez tudnak azonosulni több téren, hiszen én azért elég sok mindent megmutatok az Instagramomon, megmutatom magam smink nélkül, sminkkel, vagy amikor éppen pánikrohamot kapok és sírok egy repülőn, tehát nagyon sok mindent megmutatok nekik az életemből, és segíti őket, hogy nem egyedül vannak, és hogy van más is, aki így érez, aki egyszer sír, egyszer nevet, egyszer utálja magát, egyszer imádja magát. Nők vagyunk szerintem, úgyhogy a hormonjaik azok mindig változnak, és soha nem az van, hogy mindig csak boldogság és jókedv, úgyhogy szerintem nagyon örülnek neki, hogy tudnak valakihez azonosulni, és nem egy ilyen nem reális képet állítok fel nekik. Sokan viszont olyan képet mutatnak magukról a virtuális térben, ami nem feltétlenül fedi a valóságot. Mit gondolsz erről az agyonfilterezett, túlszerkesztett világról? Igen, emlékszem, hogy nekem is volt egy időszakom, képzeld el, ahol ilyen napi sztorikban lehet ilyen filtereket használni, tudod. És volt egy időszak, hogy egyszerűen nem tudtam magam a filter nélkül felvenni, mert nem láttam magam szépnek. És akkor abba hagytam egy ideig, hogy csak filter nélkül videózok, és újra tudtam látni azt, hogy igenis szép vagyok, tehát nem kell nekem az a filter. Az a baj, hogy elhitett veled valamit, ami nincs, és amint nincs, akkor meg elkezded magad utálni. Viszont az Instagram az a gyönyörű képekről szól, tehát azzal nincs gond, hogyha egy picit rászerkeszt valaki valamire, csak legyen reális, tudod, hogyha túlretusálod, akkor ezt te magad se hiheted el, hogy te tényleg olyan szép vagy, hiszen nem nézel ki úgy. A filterek nélkül is szép vagy, meg kell tanulni magad elfogadni. Egy picit mindenkit szeret szerkeszteni, amivel nincs gond, hiszen egy szép fotón talában ugye lehet fényeket állítani, meg ilyenek, de szerintem arra kéne törekedni, hogy minél reálisabb képeket posztolni. Nekem is vannak olyan képeim, amik gyönyörűek, nagyon méregdrága a kamerával lett fotózva, és nem tudom hány fény van még előttem, hogy ez a kép olyan legyen. Meg van, amit a telómmal csinálok, és már nem olyan a minősége. Szerintem mindenkiről lehetne álomszép képeket csinálni a megfelelő eszközökkel, és hát sajnos akik nézik az ezeket az Instagram oldalokat, nem látnak mögé, hogy mi van egy kép mögött, ez a baj inkább, hogy nem látják, hogy ez milyen drága kamera, mennyi fény, hány stylist, hány sminkes, hány filter van azon a képen, úgyhogy
nem szabad beleélni magunkat abba, hogy csak az a szép, hanem a reálisabb képek is gyönyörűek, hiszen az vagy te, és meg kell tanulni szeretni magunkat. Milyen lelki útra valóval engednéd útjára azokat a lányokat, akik most hallgatják ezt a beszélgetést? Azt üzenem nekik, hogyha van egy álmuk, akkor menjenek utána, dolgozzanak megérte, hiszen csak rajtuk múlik, és vegyenek engem példának, hiszen én egy 16 éves kis lányként megálmodtam, hogy egyszer a Magyar Glamour címlapján leszek, és most ott vagyok, és megdolgoztam érte, és hogyha nekik is van egy álmuk, akkor ők is el tudják érni. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál velünk, és megosztottad a gondolataidat. További sok sikert kívánok neked. Mi pedig hamarosan újabb izgalmas részekkel és beszélgetésekkel érkezünk.